Na, sziasztok srácok! Most megmutatom, hogy az, az egyik pályán, a 1v1 Every with Gun, ott a kódja fönt, ott 6155, mindegy, pont. Megmutatom, hogy ezeket a nagyon értékes dolgokat, hogy ez például az Infinity Gun, hogy figyeljetek, így megy, így megy, és akkor Infinity Gun, Minigun, meg ilyen Gravity Hand Cannon, meg ez, meg Turret, meg ilyen. Ezeket bemutatom, hogy lehet. Kezdem a minigunnal szerintem. Úgy lesz, hogy ugye itt van egy minigun. Szépen így eljöttök, így. Csak odaépítek. Gyorsan. És akkor az lesz, hogy ilyen Squid Game-es pálya lesz. Tulajdonképpen. Úgy csináltam, hogy így, itt van egy ilyen kis izé, itt bekerültök, mindjárt, itt, és akkor itt lesz egy ilyen kis pálya, és egy ilyen Squid Game-es lesz, és akkor úgy, hogyha itt ez így nem jó, akkor én úgy csináltam, hogyha az egyik nem jó, akkor én megfogtam, és én úgy tudtam megjegyezni, hogyha most ugye a jobb, az nem volt jó. Na, ugye, hogyha nem volt jó, akkor most így csinálsz jobb, vagy bal, ugye, és akkor amelyik jó, akkor mit tudom én, csak így mondok egy példát, hogy bal jó, másik jobb, az így jó, jobb, jó, és akkor bal, vagy, bocsánat, hogy bal, jobb, bal, vagy elnézést, és akkor utána, hogyha már maradt egy ilyen kis sor, hogy mit tudom én, hogy így, és te már itt vagy, mit tudom én, csak mondok egy példát, hogy a jobbon vagy, akkor csak így megfogod, és átjutsz, és akkor beclaimeled, és akkor úgy lesz meg a Infinity Gun. Ez egyik. A másik meg úgy lesz, hogy kezdem. Ezt őszintén megmondom, hogy ezt én sem tudom, hogy csináltam. Egyszerűen csak játszottam, vagy nem tudom, nem akarok hülyeséget mondani, ezzel nem foglalkozzatok szerintem, ezek nem annyira egy jó fegyver. Na, itt ugye ezt úgy lehet megszerezni, hogy ide eljössz, így, és akkor kivárod, játszani kell 67 percet, és akkor azt, hogy azt be lehet már claimelni, hogyha letelt a 30, vagy a 67 perc, és ezt úgy lehet megszerezni, hogy megfogod, tudj, és 1, 2, megvan. Ez az egyik. A Goldfish-t, azt meg úgy lehet, ja itt van, hogy csinálsz vagy szerz egy ilyet, egy impulse grenétet, igen, és akkor megfogod, és oda dobod a minus, igen, nem tudom, jó mondom, a minus halhoz, és akkor megkaptátok ezt is. Jó, oké, akkor ez is megvan. A business turrettet, azt meg úgy lehet megszerezni, hogy ugyanígy ide lejössz, és akkor itt lesz egy kód, hogy 725, vagy 700 és 25, igen, ezt így megfogjátok, és akkor itt lesz a business turret, ez az egyik. Ezt meg úgy lehet, hogy mindjárt
hogy is lehet, hogy mindegy, beírsz valami kódot. Ja nem, megvan. 800, igen, megvan. Mondom, mondjuk, hogyha működne. 819, 440, és itt, ja, elnézést, és itt kell ugyanígy beírjátok ugye eztet, csak ugye voltam egy olyan hülye, nem tudok innen kijönni. Hogy lehet innen kijönni? Mindegy, ott lesz egy ilyen kis cucli. Oda majd mindjárt gyorsan kilépek, mert ezt most elcsesztem. Vagy várjál, respawn, semmi. Respawnolok. Igen, mindegy. És akkor itt majd ugye beírjátok a 819, 440, és itt kell keresni egy ilyen Night Rose with Oni maszkot. Igen. Ugye beírjátok, hogy 819, 440, igen. Akkor itt megfogjátok, beteleportáltok. És itt is 73 percet kell játszani, azaz 135 percet kell játszani, majdnem másfél óra, hát sőt másfél órát kell játszani, mire ez is meglegyen, meg a villám is, oké? Ja, ezek most megvannak. Jön most ez 100-at sebez, igen, 100-at sebez. Kettőször lősz, és 100-at sebez. Az, hogy ide eljössz. Igen. Igen. Itt. Jaj. Várjátok. Okay. Itt, ide bejöttök. Itt is van ugye a kód. Egyik kód a pisztolyhoz. Akkor mondom itt a kombinációkat. Piros, kék, sárga, piros, sárga, és itt vagytok. És ezt be lehet így klémelni, és akkor így jó lesz. Igen, ez így megvan. Ugyanígy. A Minus Drum Gunt azt úgy lehet, hogy beírjátok a Minus Drum Gunt, az OG-t, úgy lehet, hogy beírjátok ugyanígy, hogy 50-32, igen, jó tudom, szerintem. Igen, akkor itt ki kell ütni, ugye? És akkor majd ott is lesz egy számláló, és akkor majd ugyanannyi majd percet megint le kell játszanatok. Vagy ugyanannyi percet játszani kell. Jó? Ki kell ütni, ugye? Minus Drum Gun ugye az megvan. Így lehet megszerezni. Igen. Ezt úgy lehet megszerezni, hogy beírjátok, hogy 2025, és meg is van. Megvan. És akkor még, ezt nem tudom, ezt egy kis shortsba fogom. Ez úgy lesz, hogy meg kell fogni egy ilyet, vagy nem egy ilyet, meg kell fogni egy launchert, és megfogod. Jó? Akkor vagy ide a középre lövöd, ide, körülbelül, vagy ehhez, igen, és akkor itt megvan, ugye? Oké,
mindjárt mutatom, hogy meg lehet szerezni. Ezt is meg lehet szerezni, és az a jó, hogy pont ugyanolyan helyen vannak. Mindjárt oda is megyek gyorsan repülőgéppel. Gyorsan oda megyek, és akkor megmutatom. Jó. Jó, itt körülbelül itt. Megfogod, bejöttek, és akkor ezt meg lehet szerezni, így. Ezt is meg lehet szerezni. A másik sotit azt meg úgy lehet, hogy ide lejöttek, mondjuk, hogyha tudok. Ide lejöttek. Az nekem még nincsen meg. Szerintem nem is lesz. Néztem egy videót, és egy srác azt mondta, hogy nagyon-nagyon hosszú ideig kell horgászni, mire ezt ki kell fogni. Szerintem 20 percet kell max horgászni. Nem tudok hazudni, vagy én nem akarok hazudni, de körülbelül szerintem ennyi. És szerintem meg ezt úgy lehet megszerezni, hogy belátó, hogy 40.400, hogyha sikerül, mondjuk 40.400. Ja, elnézést, 40.400. Igen. Mi? Nekem sikerült. Haló? Mindegy, akkor még ezt is megmutatom. Kis videóba. Azt is meg lehet szerezni, csak nekem nem tudom. Még ez van, ezt szerintem most fogom, már láttam egy videóban. Most fogom megszerezni. Ide jövök állítólag, és akkor jöjjön. Ez igaz. Ez egy ilyen, nem tudom, minek nevezik, ez egy ilyen nagyon OP kart, volt még OG-ban is. És akkor szerintem ennyi lett volna ez a videó. Ezt fogom még nektek bemutatni, és eztet. És én már többet nem is bírtam úgy megszerezni, mert úgy nem tudom még úgy a kódjukat. Szerintem még, ezt úgy lehet megszerezni, hogy 1000 elimination, nekem még nincsen meg. Elimination, leginkább még ehhez akarok utána járni, és még leginkább, nem tudom, leginkább ehhez, vagy ehhez. Attól függ, hogy melyik sikerül. Ha mind a 4, vagy ilyen, mind a 4 sikerül, akkor jó. De leginkább ezt akarom, vagy ezt. És akkor ennyi lett volna ez a videó. Remélem, hogy tetszett. És akkor iratkozzatok föl, nyomjatok egy lájkot, és akkor na, sziasztok! Csumi!